üdvözlendő elsősök és kedves szülők! Sok szeretettel köszöntünk benneteket a Szent Ferenc Római Katolikus Általános Iskolában. Polgár Adél 4. B-osztályos tanuló vagyok. Én pedig Halász Kristóf 4. A-osztályos tanuló. Fontos mérföldkőhöz érkeztetek, hiszen lassan véget érnek az új éveitek. Ezt a kis filmet nektek készítettük, hogy bepillantsatok az iskola életébe, és megismerjétek tanítóinkat, Nóra nénit és Blanka nénit. Gyertek, nézzük meg, mi történt Nóra néni óráján a 11-es teremben. Mindenki, gyertek be, Kristóf! Úgy, és akkor figyelemfejlesztőt játszunk. Ha azt mondjuk, hogy bim, akkor erre dobod a bam. Arra bumnál pedig ránézel. Na, akkor bim. Bim. Bam. Dobjuk, de köszönöm szépen, jó? És akkor folytatjuk számkirállyal. Figyelj, lesznek ugye szorzások, osztások, aztán pedig negatív számok. Ki szeretné kezdeni? Na, Luca, válasz valakit, és álljál szembe. Én itt most már kiállok. Jó, figyelj, 60x7. Nézd. És legyen az utolsó -4 meg 4. 0. Így van. Most lehet, hogy csenge volt, de minden esetre a mait kinek a fejére tesszük, Máténak, tapsoljuk meg! Az utolsó kettőnél milyen helyértékek vannak? 10-es. Az egy hátulról kezdjük, az 1-es és a 10-es, és ha ez a két számjegyből álló szám osztható 4-re, akkor 5-tel, mindenki nézi a feladatot. Hova kell tenni? El kell dönteni, hogy mivel osztható 4-re, 3-mal, vagy pedig 5-re. Na gyorsan. Mivel osztható a 18? Így van, gyorsan. 13. Na, és 13 osztható 3-mal? Mondjad, Bolyán. 5100. Mennyi akkor? Nóra néni. Igen, és ez hova való? Közben mindenki kinyitja a matematika füzetét. 8 gyereket hívsz meg a szülinapodra, és képzeld el, ez a 8 gyerek, meg te is, évek óta gyűjtitek a kinder figurákat. 1422 gyűlt össze. Azt akarjuk megtudni, hogy mennyi jut egy gyerekre. Jó, mondjad is hangosan, Bolni. 14-ben a 9, ez megfelel. Nagyon jó. Ellenőrzést ki szeretnék. És megvan. Tehát egy gyereknek mennyi jut? Itt most kinderfigurát mondtunk, Adri? 158. Kinél van az egy fecske nem csinál nyarat jelentése? Az eső. Kinél van a fordít, mint a fába szóló féreg jelentése? Nagyon szépen van. Nálam van a foglalkozzon mindenki maga dolgával. Hát bizony. Én vagyok az utolsó ügyesek volt. Gyorsan megkeresed, hogy melyik családhoz tartozol, és lecsücsül. Ő fogja írni a feladatokat. Figyelj, hogy a másik csoport ne hallja meg. Számolj be 1-től 10-ig, és csak azt az egy szót írjad, jó? Első, bolhából csinálj. Bolhából csinálj. Menet a 5. Bámul, mint az új kapus, az utolsó. Szemtelen, mint a piaci. Szemtelen, mint a piaci. Piros van a kezedben. Nem, hogy mindig a jónak a fogát szokták nézni, hogy mennyire öreg, és hogyha ajándékba kapunk egy lovat, akkor már... Jaj, de ügyes. Így van, hiszen régen ugye a vásárokban nagyon fontos dolog volt a ló, sokat is élt a mai napig is, és nagyon okos volt, hogy ez a régi hagyomány, hogy megnézték a fogat. Odafigyelj, mert nem lesz akkor pontod. Húha, most talán Andris van. Andris volt az első.
Nagyon jó volt. Figyelj! Hol van olyan? Addig nyújtózkodj, ameddig a takaró ér. Az új embert hamarabb utolérik, mint a sánta kutyát. Sok rúd, disznó győz. Na, ez volt, amit kerestünk. Emlékszel, Andi? Csak akkor még sok volt. A legtöbb névdalunk, az milyen ütem, hányas ütemünk? Bálint? 2 negyed rajta. Lajos táborába, sétál major Anna, egy szép barna magyar huszár, seglovát létrehozza. Most menjünk át Blanka nénihez, milyen érdekességet láthatunk a 10-es teremben. Dicsértesség! Gyere a Gercsicse. Egy beszélgetőkörrel kezdenénk a mai napot, és arra lennék kíváncsi, hogy milyen hangulatban érkeztetek ma az iskolába. Boldi. Nekem nagyon jó. És mitől jó? Hát, mert ettem kornettot. Ó, és ettől már is jó a hangulatot. Bence. Hát nekem nagyon jó a kedvem, mert ma van a szülinapom. Erna. Nekem jó a hangulatom, mert már vártam, hogy találkozhassam a barátaimmal, viszont egy kicsit izgulok, mert nem szeretném, hogyha a olvasáskor dolgozatot írnánk. Hát, ha megígérem akkor, hogy nem fogunk dolgozatot írni. Boti, neked milyen a hangulatod? Nekem eddig jó, mert ez nagyon vicces és szórakoztató. Én arra gondoltam, hogy akkor akik fáradtak és álmosak, akkor őket egy telefonhívással ébresszük már fel, jó? Na nézzük akkor. 1, 2, elkészülni. Rajta! Központ 7. 7, 9. 9, 2. Akkor rajta! Január, február, március, április, hétfő, kedd, szerda, csütörtök, május, július, augusztus, péntek, szombat, vasárnap, hétfő. Az elmúlt környezetórán a mező élővilágáról tanultunk. Mit nevezünk mi mezőnek, Erna? Mező más néven számít. Nézzetek a táblára, a mezei pocak, a mezei nyúl és a vakond jellemzőit kellene összegyűjteni. Ki vállalkozik rá, hogy kezdi? Mehetünk sorba, és akkor elolvassad egyet, húzd, akire jellemző. Ekére hasonlít az a mezei pont. Jó, küld be a válaszokat. Tapsoljátok meg magatokat. Nézzétek meg jól. Állításokat fogok mondani, és üssétek le azokat a legyeket, amelyekre igaz az állítás. 10.000 és a 3.400, az jó volt. 2, 1.500, háromszorosa. Így van, tapsoljátok neki. Játék neve, ki vagyok én. De ki szeretnél rá? Az Isten kardjából van? Igen. Attila egy katonája? Nem. Attila? Nem. Holla van? Igen. Gratulálok. Igen. Kezembe szókártyák vannak. Álljatok be helyes időrendi sorrendben. Jó? Na akkor. Jöhet Adél. Aki úgy gondolja, hogy övé az első szó, az ideál. Melyik olvasmányból voltak a szavak kigyűjtve? Boldi?
Mese a csodaszarvasról. Mese a csodaszarvasról. Gyorsan egymás után olvassátok fel a szavakat. Boti Adél helyet cserélt. Így van. És akkor gyorsan a szavak segítségével meséljük el a történetet. Boldikországot hogyan nevezték, ahol éltek? Szisztyország! Így van, tapsoljuk meg őket, meghallják. Ügyesek voltatok. Gyere Adél, öltözzünk át, a következő órán tesi lesz. Szuper, ez az egyik kedvencem. Igen, ezért szerintem pihenésképpen nézzünk bele az elmúlt évek eseményeibe.
Kissné Simon Blanka vagyok. Juhász Nóra vagyok. Iskolánk családias, nyitott, szeretetteljes légkörrel várja leendő elsőseit. Sok szeretettel várjuk szeptembertől legkisebb tanítványainkat az induló első osztályainkba.